Sziasztok! Az ikerlángoknak a kirakását készítem el most. Az ikerláng az az én nézőpontom szerint egy férfi és egy nő kapcsolódásából áll, kizárólag csak férfi és nő kapcsolódása, és ahogy gyakran elmondom, nem az a legfőbb cél az ő találkozásukkal és kapcsolódásukkal, hogy ők egy párt alkossanak, hanem az, hogy ők a lelki fejlődésükön dolgozzanak. Az eltérés a lelkitársak és közöttük az az, hogy a lelkitársak az életfeladat megoldáson és abban segítik egymást, a karma ledolgozásban, az ikerlángoknál pedig kifejezetten az isteni emelkedés a cél, és ez egy visszafordíthatatlan kapcsolódás, amikor már beaktiválódik. Ez nagyon lényeges különbség. Erről is még sok minden másról is lesz, meg volt is már szó az Ikerláng workshopon, a Találkozás az Ikerlánggal címet viselő workshopon, és januárban újra lesz. Ez már ilyen megújító, ahova jöhetnek azok is, akik voltak, és azok is, akik nem voltak. És a januári az személyes lesz, a februári az online, tehát akik nem tudnak személyesen eljönni, viszont van néhány órájuk, amit így online velünk töltenek, vagy így közösen eltöltjük, akkor ők is részt vehetnek. Elővételben tudjátok megvenni a jegyeket, vagy hát a belépőket, és erre is érvényes természetesen karácsony előtt, hogy december 22-ig az ELO20 vagy ELO40 kuponkód, ami 40%-os kedvezményt biztosít, és ráadásul akik 22-ig megveszik, azok még egy olyan akcióba is részt vesznek, amit karácsony előtt 3 főnek ilyen bőségáramlást akadályozó blokkokat oldunk fel. A bőségbe beletartozik a szerelem megélésének az akadályoztatása, de a pénz akadályoztatás is, úgyhogy persze ilyet is lehet ilyen ELO 40%-os kedvezménnyel venni. Az is jövő évre vonatkozik, és ebből 3-at sorsolok ki, és ez a szolgálati közlemény része volt, úgyhogy neki is kezdünk, hogy mit tudunk jelenleg a ikerlángok kapcsolódásáról, hol tartanak ők, milyen problémákkal küzdenek, szóval a jelenlegi kapcsolódásukra kérnék szépen, hogy mit tudhatunk meg erről. No, hát tele vannak reményekkel, vágyakkal, viszont nagyon sok akadályozó tényező is lehet, leginkább az anyagiak, vagy legalábbis néhányaknál az anyagiak, másoknál pedig a hitetlenséget érzékelem én itt, hogy nem bíznak sem egymásban, sem magukban. Na, és akkor megnézem itt a kevés pénzt, mert a hitetlenséget ebből érzem. Na, nézzük itt, mi ez a kevés pénz. Bizony, ez az, amit mondtam az előbb, ezt érzékeltem, hogy nincs meg magukban a bizalom, hogy, illetve a másikban, hogy kitartó tényleg úgy mellettem, mint ahogy azt én szeretném, vagy ahogy azt én gondolom. Illetve a hitetlenség abból is eredhet, hogy általában az életünkben a kapcsolódásaink mindegyik birtokláson alapszik zömében. És egy ikerláng kapcsolódás azért is jön az életünkbe, hogy megtanítsa számunkra, hogy a kapcsolatok nem a birtoklásról szólnak, hanem arról, hogy a másikban megbízunk, és engedjük a másikat önállóan dönteni. És itt pontosan ez a hitetlenség
amit érzékeltem, pontosan ez nyilvánul meg, hogy nem biztos egyikőjük, vagy mindkettőjükre érvényes ez, nem biztos abban, hogy a másik fél az kitart-e, hogy ahogyan találkoztak, az majd nem fog-e megváltozni, nem fog más érzéseket, másfelé irányulni az érzései, akik többes kapcsolódásban vannak, hogy azok otthon mit csinálnak, tehát itt a féltékenység az itten bár nem jelent még meg, de az igencsak itt van annak az energiája, tehát ez a hitetlenség ebből is ered, de a féltékenység is a birtokláson alapul, mindegyik a félelemből táplálkozik, és egy ikerlán kapcsolódásnak ez az egyik legnagyobb kihívása, hogy azt legyőzze. Na nézzük akkor a szerencsétlenséget, hogy mi itt ez a valahogy úgy érzik azt, hogy ebből a kapcsolatban elvesznek, úgy mindenféleképpen úgy belevesznek, teljes lelkileg elvesznek benne, olyan, mint hogyha úgy kifordulnának néha magukból, de néhányan, főleg a tudatosabb fél, az viszont egészen extra dolgokat tud megélni, de ez mindenképpen egy új és magasabb szintű megélés, ráadásul ez párosul felfokozott testi tünetekkel is, úgyhogy itt ez akármelyik stádiuma lehet az ikerlán kapcsolódásnak, mert ezek a legelején is vannak, aztán később, amikor már a önfejlesztés igazán beindul, akkor is tud ez működni, úgyhogy ez több stádiumra is vonatkozik ez az állapot, úgy több mindenkit érint. Na megnézzük akkor egyébként, hogy ők mit gondolnak egymásról, milyen gondolataik vannak egymással kapcsolatban. Úgyhogy kettőt kérnék szépen, hogy hogyan gondol egymásra az ikerlánk pár. Kettővel először a férfi, hogy gondol a nőre, mit gondol a női párjáról. Erre vagyok kíváncsi, mit gondol a férfi a nő párjáról. Hát rengeteget, az biztos. És akkor a nő mit gondol a férfiről? Körülbelül hasonló az egymásról a gondolatok, de a megközelítés módja különbözik csak egyedül. A férfi azt gondolja, hogy hatalmas változást idézett elő saját, vagy benne is, meg a nőben is, tehát hogy mind a ketten nagy változást éltek meg, és nem is tudja, hogy ez hogy és mikor történt. Ilyen a kettejük találkozása mindkettejüket annyira megváltoztatta, hogy észre sem vették, hogy mikor történt, de az, ha most visszagondol a fél évvel, egy évvel, x évvel ezelőtti állapotra, önmagukra, akkor az egy nagyon más valaki gondolatvilág szempontjából. Na nézzük itt a gondolatokat még, hogy arról mit tudhatunk meg. És a halálra is kérek. No, itt nagyon mást mutatnak, már úgy értve, hogy a kettő itt nagyon elkülönül, mert itt nagyon megváltozott a gondolat, egy teljesen újszerű megközelítést lát már ő is, vagy mutatott meg a nő neki, a családról, a szeretetről, az együttélésről, az összetartozásról, és a másik pedig arról beszél, hogy mi az értékes valójában, hogy a hűség, a kitartás az mit is jelent. Elképzelhető, hogy azért, hogy a női fél tulajdonképpen nagyon
kitart mellette, akármilyen nehézségeket is élnek meg, illetve ugye mivel ez egy nem igazán elszakítható kötelékről van szó, így a hűség is új értelmet nyer. Mi az, hogy hűséges vagyok? Hát nem is tudok más lenni. Tehát, hogy ez egy olyan kapcsolat, hogy nem tudok más lenni. És itt ennek kapcsán gondolkodik el a férfi, hogy akkor ez hogyan van, hogy nem tudok nem hűséges lenni. Tehát, hogy hogyan van az, hogy nem tudom ezt így hátrahagyni, mint a régen, a többit. Az összes nyűgömet mindig le tudtam pakolni, és akkor ezt nem. És a nőnél pedig ugyanezt látjuk, csak itt azt mutatják, hogy ő mondjuk a hit oldaláról közelíti meg, hogy így lélekben nagyon mély lelki kötelék van közöttük, akár olyan szempontból is, hogy lélekben kapcsolódnak egymáshoz, és minthogyha a női fél úgy gondolná, hogy ez egy isteni kötelék, amelyek összefűzi őket. És akkor nézzünk a lelkipásztorra, a lelkészre. Arra kérek rá. És az állandóságra is. És itt viszont azt is gondolja a női fél, hogy ő neki a saját gondolatai, a saját belső küzdelmei, vagy hogy a férfi saját belső küzdelmei akadályozzák ezt a kapcsolatot, illetve a kapcsolat továbbfejlődését, viszont itt lélek szinten az elköteleződés, mit jelent számukra ez a kapcsolat, annak a megbeszélése és kikommunikálása az bizony fontosnak látja. És azért mondtam, hogy tulajdonképpen ugyanarról van szó, csak más síkról közelítik meg. A női fél inkább az égi oldaláról, tehát a lélek oldaláról, a férfi az pedig a gondolati, a földi megközelítésből. Hát ezért jönnek ők, hogy ezt a két nagy, látszólag ellentmondásos dolgot, hogy érzelmek és gondolatok, azokat kiegyenlítsék, és azokat közös nevezőre hozzák egymásban és önmagukban is. Ez az ikarnál kapcsolódásnak az adott inkarnációra a legnagyobb feladat, és nem csak az adott inkarnációra, hanem ez már egy ilyen kvantumugrásszerű emelkedést is hozhatna az életükben, ha meg tudják tenni. Na nézzük az érzéseket, hogy mit éreznek egymás iránt, kettőt kérnék szépen először a férfi, hogyan érez a nő iránt. És a nő a férfi iránt. Itt, amikor ezt raktam ki, akkor az jött közben, hogy megőrül a másikért. De itt gondolatban ugye az jött ki, hogy állandó agyalásban van, állandó gondolkodásban van, de tulajdonképpen itt, mondom, ez jött, hogy megőrül, ezt mondjuk ezt is kifejezi ez a két lap. Az volt a különös, hogy az angol kifejezés jelent meg, de valójában az jobban harmonizál ezzel a két lappal, hogy az őrületbe kergeti tulajdonképpen. Na nézzük itt az utazást. Hogy mit tudhatunk meg. És a gondolatra. És természetesen a megőrül érte, ez egy nagyon pozitív értelemben értettem én az előbb ezt, mert itt azt mutatják, hogy itt
szinte kifordul magából, és teljesen átalakul, mert amikor ő egyedül van, akkor magával ragadja ez a tűz, ez a szenvedély, amit a női fél kivált belőle, és mindeközben pedig ő az otthona, az, ahol békességet lel, ahol lecsillapszik, lenyugszik, és már attól is, hogy csak rá gondol, tehát ez a kettőség mutatkozik itt meg, és, és az, hogy miért nem lehetnek együtt, az a sors miért avatkozik közbe, hogy az is mi az oka ennek, tehát így az érzéseiben ez is benne van, ez a ágállás, ez a reklamálás, hogy miért nem lehet olyan egyszerű a dolgok, miért nem lehet olyan egyszerűen megélni, miért kell ezt. Hát azért, mert itt ez egyik ellen kapcsolódás nagyon-nagyon nagy átalakulást vár el mindkét féltől, és az nagy fájdalmakkal, nagy lemondásokkal, nagy változásokkal jár, és tulajdonképpen ezek a lapok mindezt mutatják, mint ahogy a női részről is azt mutatják, hogy a nő pedig azt érzi, hogy ezeket a hirtelenségeket, ezeket a váratlanban való reménykedést, azt kell maga mögött hagyni, illetve jobban teszi, ha maga mögött hagyja, mert a férfi részéről, illetve az egész folyamat olyan kiszámíthatatlannak tűnik, és a legváratlanabb pillanatokban, amikor már úgy hiszi, hogy maga mögött hagyja az egészet, amikor már képes letenni, akkor egyszer csak van, a férfi megjelenik, és, vagy a másik, mindegy, hogy most melyiket mondom, a másik az megjelenik, és felkavarja az állóvizet, és azt a rengeteg munkát, legalábbis így hiszi a nő, amit ő eddig beletett, és amikor megnyeri megtalálja a lelki békéjét, akkor az most egy betoppanással rögtön fel is rúg. Na nézzük itt a tolvajt. A tolvaj. És a váratlan öröm. És indul az új kezdet, folytatom ott, ahol abba hagytam. Tehát amikor betoppan váratlanul a másik, akkor indul az új szakasz, az új kapcsolatuknak, ennek az ikerlán kapcsolódásnak az újabb szakasza, ahol lehetőséget kapnak arra, hogy megpróbálják, hogy ők mennyit fejlődtek az elmúlt időszakban, ahol ezt így bizonyíthatják, és kiderül, hogy még mindig nem tartanak ott, ahol kiérdemelték volna azt, hogy ők együtt lehetnek, viszont itt a lelki egyesülés az újra és újra megtörténik minden egyes találkozásnál, és aztán újra el is válnak, ezt mutatják a lapok. Tehát a nő így éli meg a kettejük találkozását, és ez egyébként egy tökéletesen le is írja, hogy mi történik, de hogy miért, ugye arról is beszélünk ezen az ikerláng újra kapcsolódáson, mert hogy én nekem a fejemben van folyamatosan, de én szerintem ezt érdemes újra és újra átvenni, amíg mindenki másnak is a fejében lesz, mert hogy akkor már nincsenek irreális elvárásaink, és akkor tényleg a feladatra lehet koncentrálni, és ezzel lehet igazából előre vinni ezt az egészet, hogy akkor már minél jobban megéljük. Na nézzük, hogy hogyan alakul a következő dinamika, következő egy-két hétben ennek az ikerlán kapcsolódásnak. Lássuk, hogy hogyan. Wow, középre kijött a szerelem. Tehát azért itt látjátok, hogy mindegy, hogy nincsenek együtt, mindegy, hogy nem találkoznak. Ez kicsi fájdalmat, kicsi szomorúságot okoz,
de valójában az a mélységesen mély és tiszta érzés, amit úgy egy ilyen kapcsolódás tud adni, az ott van középen, a középpontban azon van a fókusz, és ha azon van a fókusz, akkor mindegy, hogy a sors mivel próbál meg bennünket, nem tud bennünket olyan állapotba hozni, hogy mi azt éljük meg, hogy szegény fejem, mibe sortoltam én bele. Szóval akkor ez így nem tud bekövetkezni, és én nagyon remélem, hogy ezt mindenki így éli meg, vagy legalábbis hamarosan eljut ide, mert el lehet jutni, amikor ezt a boldogságot meg tudjuk élni, és ezt így el tudjuk így hesegetni, szóval, hogy így nem kell. Mert tudjuk a folyamatot, tudjuk, hogy miért van, hogy tudjuk, hogy mi fog történni, és amikor megéljük a különböző, nem mindig pozitív részeket, akkor ezzel tudjuk magunkat vigasztalni, hogy ja, hát igen, hát tudom, hát erről szó volt. Oké, akkor ez gyorsan túl leszek rajta, és akkor holnap már jobb lesz, és akkor csak egy-két éjszakát kell kibírni, mondjuk. Na nézzük, akkor a szomorúság mit jelent itt? Hát, mint ahogy mondtam, hogy lehetséges, hogy itt nem lesz még, valószínűleg nem lesz még elkötelezett összekapcsolódás, de a szenvedélyes vágy, a mély lelki vágy az ott van, vagy ott lesz, és ez alatt az időszakban mindketten fogják érezni, még a veszteségre kérnék szépen. És itt pedig ez, amit gyakran el szoktam mondani, hogy az, hogy ők mikor találkoznak, miért találkoznak, miért nem találkoznak, az egyáltalán nem azon múlik, hogy te meg én mit akarunk, hanem ebben az igellán kapcsolódásban kizárólag az isteni akarat, hogy amit ők kimérnek, amit ők helyesnek vélnek, az történik meg, és hiába beszéljük mi meg, hogy találkozunk, ha nincs itt az ideje, akkor nem fogunk. De ha itt van az ideje, akkor mindegy, hogy mi mit csináltunk, akkor is fogunk találkozni. Tehát így aki erre az útra rátért, és valamennyien úgy érzi, hogy amit elmondok, az vele passzol, az egy idő után ezt meg fogja tapasztalni, amiről beszélek, hogy semmilyen ráhatásunk nincsen ebből a szempontból, és akkor ez megint az, hogyha így jobban járunk, ha elfogadjuk ennek a tényét, hogy ez így működik, és akkor nincsen semmi probléma. Hát nem úgy jött össze, hát nem baj, majd legközelebb mást akarnak, és ez biztosan jobb lesz. Tehát ez így lehet venni, vagy így célszerű venni, mert különben állandó zizibe van az ember. No, hát itt most erről ennyit látszik. Az látszik, hogy itt a szerelem megmarad továbbra is. Egyik fél sem akarja feladni. Úgy remélem, hogy nálatok is így van, és remélem, hogy találkozunk a workshopon, vagy a személyesen, vagy az online-ban, mert ilyenekről tudunk beszélni, kérdezni lehet, mindenkinek személyesen is fölteheti a kérdéseit is, meg minden mást is. De hogyha csak a videót nézitek, abban is sok mindent elmondok, és abban is sok támogatást igyekszem nyújtani. Köszönöm, hogy itt vagytok és nézitek. Léci, a kommentbe írjátok meg, hogy a három díj sorsolását azt mikor csináljam, ottan december 21 és 23 között, hogy mi lenne a ti ötletetek, hogy mikor csináljam meg, mármint lehet napra is, napszakra is, ezt mindegyikre várom az ötleteket, és köszönöm a lájkot, a feliratkozást, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!